elviszont hatalmon. Alapvetően ugye Ukrajna egy nagy oligarchia, ezt szerintem ki lehet mondani, jelentős pénzemberek uralják az országnak a politikai berendezkedését, ők most is jelen vannak, és egyébként például saját mert az ott talált tárolt volt szovjet atomarzenált el kellett távolítani az országból, és utána eltűnik az elnöki felkészítésből Ukrajna, egészen a 2000-es, 10-es évekig nem nagyon foglalkoztak vele. Ott ugye aztán történtek ezek az események a Majdannál, amik mind a mai napig nem teljesen tiszták, hogy hogyan és miként, de egyértelmű, hogy utána Ukrajna egy nagyon kőkemény nacionalista politika útjára lépett. Ugye ezt sajnos mi is tudhatjuk a magyar kisebbséget elnyomó rendelkezések hatására, de alapvetően egy nagyon erőteljes ukrán nemzeti igénnyel léptek fel, ami a kisebbségek ellen is irányult, és hát itt következtek olyan események, amik aztán végre az országot kétszé szakították, hogy aztán ugye például a szakszervezeti székházban az orosz pártiakat megtámadták, és ott többen meghaltak, amikor rágyújtották gyakorlatilag ezt a szakszervezeti székházat. Utána ugye hosszú időszak következett, amikor a Donbassba zajlott az egész konfliktus, és aztán ez szerepeljesedett ki, illetve a Krím elfoglalása, és ez szerepeljesedett aztán ki a háború át. Tehát egyértelmű, hogy Ukrajnában nem lesz egyszerű társadalmi békét teremteni, hiszen mégiscsak egy folyamatos háborús propagandában élnek, és Zelenszky körül is vannak jogi problémák. Hogy mi lesz a határidők sorsáról, még beszélünk a későbbiekben. Tisztelettel köszönöm mai vendégünknek, Petri Bernadett nemzetközi jogásznak, európai szakértőnek, a Domság Lászlónak, az Alapjogi Központ főpolitikai elemzőjének, hogy velünk voltak ma este, és valamennyi kollégám Mariandra, illetve Dény Csaba nevében hallgatóink figyelmét, és köszönöm. Szép estét kívánok, Csekebertet hallottam. A műsor a Duna Média Szolgáltató Nemzeti ZRT megbízásából készítette az MTV. Elhangzott műsorunk meghallgatható az interneten is, a www.mediaclub.hu/podcast oldalon.